Na tehát tiszteltem a kérdőt nézőközönségnek, találtam a YouTube-on egy úgynevezett magyar analóg horrort. Aki ismer engem, azt tudja, hogy én egy elég nagy rajongója vagyok ennek a műfajnak, és magyar változatban ilyet még nem láttam. Na most itt láthatjátok, hogy itt van egy RRGen-is reaction már 7 hónappal ezelőttről. Én ezt már jó ideje terveztem megnézni, viszont mivel erről én szerettem volna egy videót csinálni, és úgy érzem, hogy itt az ideje megnézni. Az a videónak a címe, hogy a felelsz vagy nyersz incidens. Érdekesnek hangzik, és eléggé sok jó komment érkezett, úgyhogy meglátjuk, hogy mi lesz. Ki is rakjuk fullscreenbe. Most direkt egy sötétebb környezetet választottam, hogy ezt megnézzük. Az a szürke sáv, az ott mi a faszom? Na mindegy. Kezdjük is el. Már egyből is beraktuk a kazit, ahogy látom, és meglátjuk, hogy mi fog történni. Esettanulmány. Na nézzük. A felesz vagy nyersz incidens. Nem tudok valamire beszélni. Dr. Harmat Zoltán. Dr. Harmat Zoltán, TDK, az 1991, 5. hó valamennyi. Haló? Ő lenne a Zoltánunk? A tévéműsorok befolyása az emberi pszichéjére mindig is lenyűgöztek. A képek és hangok megfelelő kombinációja képes az emberen boldogság érzetet kelteni. Egy boldog gyermek, az nem rossz, könnyed fakasztani, igen, ez egy kis kutyús. Vagy éppen beindítani a félelem és szorongás reakcióját. A félelem és a szorongás reakció... igen, ez különösen nálam is igaz. Na, visszalétszi. Ez különösen igaz nálam. Hiába tudjuk, hogy ez különösen igaz nálam. Én eleve félek a bócoktól, és nem tudom, hogy miért, mert sosem ártottak nekem, de egyszerűen bennem van egy ilyen tudatalatti félelem. Szóval ez valahogy érdekes. Bennünk tényleg valósággá válik. Ez egy érdekes gondolat egyébként, de hát meglátjuk, hogy mennyi igazság alapja van. Haver, azt takarítsuk el. Na, az lesz a felesz, vagy mersz incidens? Igen. 89. szeptember 4-től november 16-áig közvetítették. NTV1. Okés. Hogy tessék? Ők vettek részt ebben a játékban, vajon? Minden hétköznap 11 órától 12-ig sugározták, ezután a déli harangszó követett. Jövedelmes, az még délelőtt történt? Órában a rendőrségi segélyhívó számokra beadott hívások a 3-szorosára növekedtek az átlagosnál. Ez a kép mit akar ábrázolni? Nem sokat tudtam ebből kivenni. Ez egy irattár talán? Semmit nem tudok kivenni, annyira eltalálták ezt a régi VHS-es low quality filter. Imádom. Nagyon jól meg vannak ezek csinálni. Az aktív tévéműsor hangja kikapcsolt készülék mellett. Ide van alapfeltűnése. Aha! Jön Slenderman, geci. Az meredek. Jó, na, akkor lássuk magát az adást. Eltűnt Lévai István 35, Békés Csabai lakos. Hűha, érdekes feje van. Wow. Aha, ez az eltűnt személynek a jelentése, hogy látom. Nem tudtam sokat kivenni belőle, visszatakerni meg annyira nem akarom. A következő képsorok az NTV a tulajdon, akkor ezek szerint meg is láthatjuk a műsort. Wow, azt a kurva, de rotyog. Oké. Tehát akkor ez felelsz vagy nyersz. Ezt nagyon nehéz kimondani. Lehet, hogy csak én vagyok barom. Wow. Hello, lady. Hello. Úristen, ez a South Park típusú beszéd. Nem tudom pontosan, hogy azok a kanadaiak. Azok beszéltek így. Én azt nem merem felhívni. Nem akar... Megnézzük, mi lehet belőle. Figyú, akkor nézzünk egy ilyet. Nem hinném, hogy bárhova is kivisz a telefonszám, de megnézzük. 2, 3, 3, 3. Ez fog valamit történni? Előfizető nem kapcsolható. Kérjük, ellenőrizze a hívott számot. Ezen a számon előfizető nem kapcsolható. Kár. Jól írtam én be, várjál. 36, 1, 1, 2, 2, 2, 3, 3, 3, 3.
Előfizető nem kapcsolható. Nem jött be akkor sajnos. Pedig csupán annyi a dolga, hogy Akkor nézzük tovább, ha már ez nem általános sikerült. témakörökben feltett kérdésekre. Helyesen feleljünk az általános Úgy hallom, témakörökben. már is, Jó. hogy betelefonálunk. Tehát én vagyok, Az én adásban. telefonáltam. Hogy szólíthatom? Szia. Jó napot kívánok, én Ágnes vagyok, Ágnes. Üdvözlöm, Ágnes. Okés. Honnan telefonál? Pécsről. Pécs? Nagyszerű, innen is köszöntöm Pécs a vagy B? pécsieket. Pécs, oké. Ágnes, Pécsről. kezdhetjük a játékot? Jött az első betelefonál. Pécs! Akkor indítsuk a dobókockát. Na nézzük a dobókocka. Mi lesz az első számítógép témakörünk? most kiválaszt egy véletlenszerű számot, ami megmutatja, mennyit léphet a kis piros figurája a táblán. Jó. Nézzük az első dobásunkat. Egy hatos! Milyen Azt a kurva. szerencsés. Nagyon jó. 3, 4, 5, 6. Nagyon jó. És irodalom. Mező témája Geci. az irodalom. Jó, hát abban nem vagyok a legerősebb, de megnézzük. Egészítse ki a novella címét. Jó, ez még megy. Mário és a varázsló, hogyha jól tudom. Van ilyen? Boszorkány, varázsló, oké. Akkor még valami ragadt rám irodalom óráról. Vagy D, Akkor ja, az a B lesz. Mindenképpen a varázsló lesz. Így Ezt van. nagyon magabiztosan mondta. Jó, ezt még akkor a én is végső tudom, hát persze, hogy válasz? magabiztos. Igen, Hogyha én tudom, A akkor válasz mindenki. Helyes. Erről van Ágnes, szó. ön már is Ez nyert a varázsló. 1000 forintot. Hoho. Jöhet a következő Azt a kör. kurva. Akkor induljon Hát a a kocka. legközelebbi az egy 500-as, amit tudtam intézni. És ez egy 4-es. Yes. Akkor van egy 500-asunk. Lássuk, ehhez a mezőhöz 4-es. milyen témakör társult. Na, a biológia. Biológia. Abban még kevésbé vagyok erős. Na nézzük, kérdés hát az ott talán mit valami jót. Mitől fél az, aki mizofóbiás? A Túró Ruditól? A. Kosztól. Kosztól? B. Eltemetéstől. Azt nem. C. Idegenektől. Idegenektől, vagy D. pedig a zajoktól. Mizofóbia. Zajok? hallottam ezt a szót. Mizo... Szerintem az a zaj lesz. Ha tippelni kéne. Szerintem nem az eltemetés lesz az, Szerintem sem. vagy idegenek. Ezeket kizárnám. Azokat én is. Akkor marad az A vagy D. Így van. Milyen tippel, melyik lehet a helyes? Szerintem a zajok. Um, Kosztól való félelem, olyat még nem hallottam. Akkor az A. Nem, inkább a D. Szerintem is. Akkor a D a végső válasz? Yes. Igen, legyen. Nem jött be. Sajnálom, Ágnes, kosztól való de a félelem helyes a válasz mizofóbia? az A volt. A Erről nem mizofóbiás a kosztól fél leginkább. Picsába. Jó, hát Azért ez nem ne jött be. keseredjen el, így is nyert 1000 forintot. Jó, hogy így nem veszik el a Már is nyereményem? kapcsoljuk egy munkatársunkat, Jó, akivel megbeszéljük ez amúgy majd a fair. nyeremény átvételének részleteit. Okés. Gratulálok, örülök, hogy velünk játszott. Hát még én? Én is köszönöm. Nyertem egy 1000-est. Még azért az akkoriban nagy pénz lehetett. Akkor mehet tovább a játék. Ne feledjék, Mehet bármikor tovább a hívhatják a Jó, hogy képernyőn innen látható indulunk? telefonszámot. Na. Sosem tudhatják, mikor Akkor valaki kerül telefonáljon. az élő közvetítés. Játszunk tovább. Hopp. Ó, és Kapásom, már úgy forró hallom, drót. meg is érkezett a következő játékosunk. Hát meg. Ebből mennyi pénz Üdvözlöm a jöhetett be? Ezek Telek fixen vagy emelt műsorban. díjas telefonszámok voltak. Hogy hívják, Halló? kedves uram? István. Nagyon örülök. Nagyon Végig örülök, sem ment a kedves kérdés, de István. már mondta, hogy ő ki. István, Kemény. mielőtt elkezdjük a játékot, már is egy döntés előtt áll. Hoppá. Folytathatja az előző játékosunk által megtett utat, Igen? ezáltal kevesebb kérdésre kell válaszolnia. De akkor kevesebb viszont a pénzt is kérdések kap, nem? nehézsége ott folytatódik, ahol azt Ágnes abba hagyta. Mert ezek Tehát ebben az esetben a hatos neheződnek a mezőről kérdések? indulhat, kihagyva az első 1000 forintos kérdést, vagy Hát ez visszaugorhat az 1000 a forinttal start előre, kevesebb, nem? ahonnan előről kezdheti a játékot. De kezdjük előről. Mit választ, kedves István? Maradhatunk itt szerintem. Hát akkor maradjunk itt. Rendben, akkor Kicsit ilyen nem indulhat szísti a hangja van játék. egyébként a csávónak. Szerintem induljon. Akkor hát lássuk. Igen. És 5-ös. Jó. 5-ös. Egész Nagyszerű jó. dobás. Legyen mondjuk egy infós kérdés. A kategória Csak ne fizika, ne fizika. történelem. Az se vészes talán? Melyik híres orvos Híres töltötte orvos? élete utolsó napjait egy bécsi elmegyógyintézetben, Húha. ahol egyes vélekedések szerint meggyilkolták? Meggyilkolták. Heimpál. Heimpál. B. Semmelweis Ignác. Szerintem C. nem. Seje János. Vagy D. Szent Györgyi Albert. Fú, baszki. Ó, nem is tudtam, hogy ilyesmi történt.
Hát és ez a legszomorúbb. Azt tudom, hogy Samuel Weiss volt elmegyógyintézetben. Hogy aztán kikerült onnan, vagy nem, azt nem tudom. Kicsit nehéz amúgy hallani. Nem hallottam hasonlót. Én biztos, ami biztos, jelöljük meg a B-t. Akkor B. Semmelweis És Ignác? a válasz? Helyes. Semmelweis Ignác? Nyert 5000 forintot. Azt a kurva. Ez igen, gec. Folytathatjuk a játékot? Akkor indulhat ismét a Mehetünk. dobolkocka. Kettes. Ennek a Ezt úgy rendesen, mert úgy még élvezném is. 10.000 forint lesz. Nem tévében, A témakör csak egy óra ezt csinálnám. művészet. Na az baj. Ki festette Festette ezt a híres magyar festményt? Vannak magyar festő? Ó, bazd meg. A. Csontvári Kostka Csontvári Tivadar. Koszka Tivadar. B. Munkácsi Mihály. Munkácsiról már C. hallottam. Szinyei Merse Pál. Színyei Vagy D. Merspán. Nennyánszki László. Az első kivételében már hallottam róluk. Nem tudtam, hogy ilyen sötét képeket is festettek nálunk. Pedig így van. Nem tudom, ez mennyire real. Nem tudom. Nem tudom. Csontvári az inkább ilyen tájokat és fákat festett. Színyeinek is vidámabb képei vannak. Arról a Mennyánszkiról még nem is hallottam. Én a Csontváriról És nem Munkácsi hallottam még. festetett ilyen képet? Szerintem nem. Nem tudom. Esélytelen. De mondjuk Munkácsik a nevéről pontosan. mert vallásos dolgokat festett. Ahogy mondja az úr. Én is azt mondtam, hogy inkább ilyen Rendben, várokat, akkor meg ez ilyen lesz a témákban végső festene. válasz. Ja, igen. De akkor melyiket jelöljük meg? És a válasz? Melyiket jelöljük meg? Az át? Vagy nem, a D-t jelöltük. Helyes. Jó. 10.000 forint a jutalma. Kemény. Azt már nincs itt 10 sem. Jó van ez így. Akkor Mindegy, indulhat hagyjuk. újra a kocka. Nem jön ki. Gyere már. Rohagyd le. És Még egy hatos. Dék. Milyen gyorsan haladunk. Lépünk. Na, szedje már a lábát. Még egy Még töri. történelem. Hát jó, legyen így. Remélem ezúttal valami normálisabb kérdés lesz. Hány főre becsülik a tiszazugi méregkeverők csoport tagjai által meggyilkolt áldozatok számát? Mit A. akarsz? 5. B. 15. C. 150. 1005. Vagy D. 300. Picsába. Ez miért fordul elő folyton minden videóban? Remélem nincs igazam, de szerintem a D lesz. Abból indulok ki, hogy ilyen számos kérdéseknél mindig a legvalószínűtlenebbnek tűnő válasz szokott a helyes lenni. Ez egy érdekes Hát, ezt gondolat. gyorsan rávágta. Biztos benne? Én nem lennék az. Én nekem valamiért az a 15 az szimpi. Látjon, igen. De nem tudom. És a válasz? Meglátjuk. Vagy várj. Ja nem, mert akiket meggyilkoltak. Jó, akkor oké. Helyes. Azt hittem, hogy hány fő is volt az a csoport, aki meggyilkolta ezt a tiszazugi méregkeverőket. Igen. Jó, Akkor menjünk tovább. indulhat a 15 000 kocka. plusz 5, 20, megy 20 rugó. 86-ba? 3-as. Na jó pénz. 3. Az micsoda? A témakör? Általános ismeretek. Na, Általános ismeretek. ehhez talán nem leszek konkrétan analfabéta. Remek. Remek. Milyen pozitív ez az István. Válassza ki, melyik képen látható egy ember? Ó, bazd A. meg. Első. Ez B. Második. elég embernek tűnik. Az is. Ez van vicc. Nem István, jól hallotta. Válaszolja meg ezt a kérdést 20.000 forintért. Nekem a második tűnik sokkal inkább emberinek. Mi ez a baromság? Ennek kicsit olyan hangja van, mint a Pamkutyában régen Ha nem tud választani, csak tippeljen. az a bajszos, És 50% ilyen, az esélye, hogy nem eltalálja. tudom, portás, vagy minek mondják. Például a csengőangátverésben. Az Majd egyik ide képen bevágom. egy igazi emberi lény látható. Melyik lehet az? Bár nem tudom, az lehet, hogy becsapós egyébként. Hiszen látja ön is a képeket, biztosan Hát meg látom. tudja mondani, hogy melyik ezek közül Nem egy tudom, az élőlény A az nekem lesz, nagyon nem gyanús, az élőlény. nagyon egy ilyen elborult élőlénynek tűnik. Mindegy, legyen az A. Nagyszerű, akkor ez lesz a végleges választása? Hát legyen. Feledje, hogy 20.000 forintról van szó. Igen, legyen, mindegy. Jó. Legyen már ennek vége. Ha nem is jó, legalább talán És kapok a egy válasz? magyarázatot, hogy az mi.
Hihetetlen, de helyes! Gratulálok az újabb nyereményhez! Jó, hogy... Jó, ezért mondtam, hogy beugratós, mert túl gyanús, túl nagy volt a mosoly a másik emberen. És léphetünk tovább újabb 6 mezőt. De én valamiért a másodikat mondtam. Az 6 volt? Na hát, megtalálta az első bónuszmezőt. Az de eddig jó. nyereményét megdupláztuk 40 000 forintra, a következő kérdése és Az egész jó pénz. Hova tudnék venni egy új fülest? Mármint nem ilyet, hanem inírt. Mert kellene. Köszönöm. Jó, gyere, nem kell válasz. Ja, jó megy. Bónuszmező, megduplázzák a pénzért, és mi nem is kell kérdésre válaszolni. Wow. A témakör ezúttal Na, hírességek. Na, a régi hírességekben meg végképp nem vagyok otthon. Lesz olyan téma, amiben otthon vagyok amúgy? Melyik híres személy látható Melyik a híres képen? személy látható a képen? Nehezítés céljából Eltorzítottuk? a húst és a bőrt az arcáról. Mit csinálsz? Kösz. A. Széchenyi István. B. Nem. Ady Endre. C. Kossuth Lajos. Vagy D. Rózsa Sándor. Hú, bazd meg. Jézus Mária, maguknak aztán nagyon sötét a humora. Mit gondol, ki lehet a képen látható? Na várjál. Egyelmem nincs. Na várjál, tehát a nézésből kiindulva... Vizsgálja meg alaposan a képet. Hát, Nem lát valami egyedi arcvonást, vagy állkapcsot, ami hát vezethetné? a Széchenyi nekem nagyon... Nekem Ha ezt akkor is megkapom a 20 000-et. nem látok Igen. semmit. Akkor legyen a C. Eddig még egy C. C nem volt, talán most lesz. Jó, na ez ismerős ez a féle gondolkodás. Így szoktam általában a tippelős feladatoknál és a dolgozatban. Ez Kossuth Lajos volt? Nem tudom, valamiért nekem Széchenyi passzolt. Ez kemény, plusz 40 rúgót kapott a Pali. Most járatunk 80-nál? Hatos ismét. És tényleg? Ez honnan? Miért? István maga nagyon szerencsés. Miért ebben fogyott a le? körben. Még az is lehet, Itt- hogy maga lesz az első, aki elviszi a főnyereményt. Lemerem fogadni, hogy azok, akik Ez a veszély. akik Látjuk a nyernek, feladatot 45 000 forint. ők tűntek el. Fix. Találja meg a hibát a képen. Na, az ilyeneket szeretem. A képet Az 4 kösz. szekcióra osztottuk. István csupán csak annyi a dolga, hogy kiválassza, melyik részben található az a dolog, ami nem illik ebbe a képbe. Uha. Az az A, B, C, meg a D. Ez könnyű. D, nem? D, mert ott világosak a fiataloknak a ruháik. Igen. Akár vagy Biztos benne? meg lehet indokolni a fényekkel, de kétlem. Annyi démon, persze, hogy biztos vagyok. És nem kezd lehet, ideges hogy lenni csak az a úriemberünk. hátulálló úriember gombjait látja? Nem, az biztos, hogy nem. Jó van, akkor lábból is egyel több van azon a képen. Rendben, úgy látom, alaposan alá tudja támasztani a Meg, választását. nem tudom, ott mint hogyha 3 lába Nézzük, hogy lenne az egyik igaz-e. faszinak, ott a D képnél, ott a válasz? közepénél. Igaz. Igen. Már is Király. 45 000 forintot tett zsebre. Annyi kp már nincs is, hogy beletűzzem a fejembe. Lássuk a következő dobást. Na, mi volt az a vigyor? Nem tudtad őket megmenteni, mert ők többen vannak, mint gondolnád. Mi történik? Ők tuti, akik eltűntek. Ez fix. Jaj, bazd meg. Mi az a nagy csönd? Te mi vagy? Jó, ez elég erős fordulatot vett. Mi ez? Ez próbál nekem valamit mondani? Megéri esetleg ezt megpróbálni visszafele lejátszani, vagy akármi? Jaj, ne, létszi. Ettől a Silent Hill-be is kirázott a hideg. Oké, köszi. Ott valami folyik a képernyőn. Ez egy kurvára egy fej. Hogy jutottunk el a végére? Nagyon nem jártunk még ott. István, hihetetlen, de elértük az utolsó mezőt. Ha erre Azt a a kurva. kérdésre helyes választod, Ez hatásos. a titkos Ez nagyon főnyeremény hatásos. csak Nem is a gondoltam magáé volna. lesz.
hogy ez ennyire működik magyarban is. Készen áll Az az utolsó kérdés. kérdésre? Nézzük. Már vége. Mondom én, hogy Nagyszerű, ez a kérdés faszing a nagyon nem élvezi. főnyereményért így hangzik. Na, hogyan kell helyesen írni a formális lakcímet? A. 5600 Békés Csaba, Bánát utca 170. Ez ugye nem a B. 5600 játékosunknak Békés Csaba, a Bánát lakcíme? utca 170. Mert akkor nagyon beszarnék. C. Békés Csaba, Bánát utca 175 5600. A C tuti nem. Vagy D. Az Bánát sem. utca 175 5600 Békés Csaba. Az A lesz. Amúgy. Mi a? Milyen rohadt élet ez? Honnan tudják a pontos címem? Aha, tudják akkor a csávónak a lakcímét. Jó, akkor az első eltűnt emberünk megvan. István, Menjenek az biztosítom, anyjukba. hogy nem szórakozunk magán. Azt látjuk. Kérdéseink még a műsor kezdete előtt készültek. Bármiféle hasonlóság csak is a véletlen műve lehet. Fenébe. Biztos. Csak válaszoljon a kérdésre, és a nyeremény az öné. Higgye, aki akarja. Fix nem. A lesz. Jól van. Egyébként. Jól van. A helyes válasz. Ez lesz a végleges választása? Igen, ez biztos. Igen. István, gratulálok! A műsor életében először maga nyerte meg a főnyereményt. És túl is fogja élni? Nagyon goofy ez a hátsó tűzijáték. Készen áll megtudni, hogy mi a titkos főnyereményünk? Igen. Szerintem nem akarta tudni. A főnyeremény pedig nem más, mint a... Megváltás. Fuck you, Egy mean ember nem is megváltás? kívánhat nagyobb nyereményt életében. De nem hiszem, hogy ilyenre vágy. Mi ez? Ez a házom? Szerintem ez a lakásod, haverem. Az egy nyitott ablak? Honnan a... Oh, az baj. Szerintem neked vége, haver. Ez micsoda? Ez a folyos? Ez a nappali? Egészen kis dizájnos, kis otthonos az otthon. Az a régi, ilyen nagyon régi... Valaki be... Hát... István? Gratulálunk Istvánnak a főnyereményéhez. Sajnos már letelt az időnk, de holnap ismét visszatérünk, hogy új játékosok mérhessék fel nálunk tudásokat remek nyereményekért. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottak. További szép napot kívánok! Húha. Az szombos. Ó, hogy ennek van egy második része? Hát, ez durva. Most így, hogy vége lett a résznek, kicsit kirázott a hideg, nem tagadom, de egyébként menő. Ennek van több epizódja, és van az összes eltűnt szeméről. Félelemterápia, magyar analóg horror. Bár lehet, hogy inkább most azt nézném meg. Én inkább erre lennék kíváncsi. Anonim pszichológia teszt. Inkább nézzük meg ezt, én azt mondom. Most ne ezt a kockás cuccot. Anonim pszichológia teszt. Jaj! Ezt már szeretem. Vidám is a hangulat. Ezt így kell csinálni. Üdvözlöm az anonim pszichológiai felmérésre. Szia! A teszt célja, hogy felmérje a lakosok általános lelki állapotát. Ez lesznek bajok. Na, menjünk. Kíváncsi vagyok, hogy milyen a lelki állapotom. Na. Első feladat. Nézzük. A következőkben két képet fogunk mutatni önnek. Igen? Kérjük válassza ki, melyik kép vált ki önben kellemetlen érzéseket. Miért nyíltak ki a szemeik hirtelen? Hát ez egyértelmű, a kutyus vált ki boldog érzéseket. A melszobor inkább. Inkább a néni. Arra az ágy az olyan nem tűnik bíztatónak. Hát egy kocsi hátsó ülésre? No, ne pittyogjál, kérlek. Nem. Kellett volna. Mit? Miért? Oh my god. Oh, bazd meg, ez nehéz választás. Semmelyik nem jó. Az a szoborja... Mégse, mert megváltozott. De a csaj is megváltozott közbe. More, ez nem inkább is skizofrénia teszt? Már nem azért. More. Az jobban néz ki. Valamiért. Ja, hát itt már... Semmelyik nem jó, az tud egy maszk. Az már jobb. Azt a geci. Hát
Még valami? Ne, létszi, ne. Jobb, mint a jumpscare, mert arra számítottam, azt vártam. Köszönjük a válaszát. Az ön nézőpontja nagy mértékben hozzájárul majd a kutatásunk eredményeihez. A következő Oké, részben feltesszük önnek legyen néhány így. egyszerű kérdést. Örülök, hogy segíthettem. Kérem, válaszoljon őszintén. Jó, nézzük a kérdéseket. Gyakran Gyakran fáradik, hogy nincs elég energia? Úgy érzi, nincs elég energiája. Bár Igen, ez előfordul. már Ez előfordul. elfelejtette, miért lépett be a szobába. Napi szinten. Gyakran van migrénje Szia. vagy fülcsengése. Nem, hál' Istennek nem. Látni oda nem illő képeket a Szia, képernyőn. Tunyacsáp, miben segíthetek? Hallott furcsa hangokat, amelyek forrását nem tudta megállapítani. Nem. Ennyire még nem vagyok elborult. Azt a geci! Jézusom. Jó, ez most... De beszartam az elsőnél, geci. Úgy a kurva élethű volt. Ez nagyon jó volt megcsinálva, hogy így háttérből jött, főleg nekem ugye hátul van az ajtó. Uaj, geci. Áll a szőr a kezemben, bazd meg. Hogy valaki figyeli, Volt már olyan egyébként, igen. Nem gyakran, de előfordult köszönjük már. a válaszát. Na még ő ne figyeljen. Ha nem muszáj. Ha szabad kérnem. Válasza minden esetben nem volt. Akkor gratulálunk. A tesztet Valaki sikeresen számolta, hogy elvégezte. mennyi igen, mennyi nemet Most mondtam? már Mert én nyugodtan nem. leállíthatja a videót és folytathatja az életét. Aha. A felmérés további része csupán azon személyekre vonatkozik, akik ezen kérdések közül bármelyikre is igennel feleltek. Az baj. Akkor megyünk tovább, gyerekek. Ön és családja beszél Mekkora virsli fejed van, bazd meg. Amennyiben tapasztalta fent leírtak közül hasonlót, De nem már. akkor ön nagy valószínűséggel egy anonimmal Miért? találkozhatott. Egy anonimmal. Kérem, Mi ez az pontosan anonim? kövesse a következő utasításokat. Első. Semmilyen esetben sem. Rendben. Mindenképpen semmilyen esetben sem lesz. Harmadik. Jámore. Gyakran igyon forró italt, hogy csökkentse ujjai Hát ezt elveszítését mondhattad volna, akkor kockázatát. nem veszek ki egy hideg citromost a Ne hűtőből. létesítsen a lénnyel semmilyen kontaktust. Nem terveztem. Nem is találkoztam még vele. Ne. Vegye. Figyelembe. Nem fogom. Nézzen Nem. a szemébe. Nem. Inkább nézem a képünket a Danival. Szia! Te is jössz velem nézni a képet? Szerintem tök jól nézünk ki. Jó, ennyire nem. Tehát, hogy nem kell rám csákjázni az ajtó. Mert miképpen a villámlás napkeltről támad, és ellátszik egész napnyugtáig, úgy lesz az ő eljövetele is. Ez valami japán... A nap elsötétedik, a csillagok az égről lehullanak, és az egeknek erősségei megrendülnek. Ez valami nagyon ilyen japán elburult, korrupt datás videó. És választunk 10 férfiút 100 közül, és 105 000 közül, nem tudtam elolvasni az egészet. Tehát ez tudja, ami korrupt data. És még a tévébe is valószínűleg magyar a felirat, te kurva menő! Ez nagyon menő magyarul, srácok. Anonim. Az anonim. Az Na. elnevezés az ismeretlen eredetére utal. Igen, ezt összeraktam, mert tudok angolul Ami annyira. általában nem fordít figyelmet az emberi világra. A Aha. bejelentések száma viszont minden évben megduplázódik. Ma már minden téredik emberre egy anonim jut. Ezek a Hogy- lények általában Ó. az emberre ártalmatlanok, azonban Az jól néz ha ki. ön találkozott már ilyen lénnyel, kötelességünk tájékoztatni Még hál' a Istennek lehetséges sosem. kockázatokról. Kérjük, hallgassa figyelmesen a következő statisztikai adatokat. Oké, figyelek, amennyire tudok. Ki vele? Egy ember fáradékonyságról és az elektromos készülékei meghibásodásáról számolt be. Azoknak sose volt baj, eddig hál' Istennek. Egyszer szart be a gép, de nincsen gond. És tartós rémálmok gyötörték. Na ilyen még nem Egy volt. ember enyhe horzsolásokat és égés nyomokat szerzett. Nem, ilyen nem sem Egy volt. ember elvesztette valamelyik végtagját. Ohó! Millióból egy ember Nekem még megvannak. elvesztette a valóság érzetét. Ó, 10 bassz millióból meg. egy ember erőszakossá vált, és a hozzátartozói életére tört. Szerintem csak nem kapott 100 pinát. millióból egy ember lehámozta a saját arcát. Minden irodalom órán megteszem. Köszönjük, hogy kitöltötte a tesztet, és végighallgatta a tájékoztatást. Bármikor spanom. Mennyiben a videó alatt valamilyen szokatlan dolgot tapasztalt?
Adáskimaradás mindig megtörténik. Ez a Telekom. Jó, ez amúgy ez érdekes volt, ami azt jelenti, hogy ez kicsit hatásosabb volt szerintem, mint az előző. Nem volt rossz. Van itt még esetleg valami ilyesmi, ami nem éppen a szerencsejáték incidensnek a másik része? Bár lehet meg kell nézni azt is. Igazából úgy látom, hogy csak ez a 3 van. Jelenleg ami analóg horror, mert ezek már csak ilyen mi az tényleg a csávónak az ilyen kis videói. Ja nem, itt van még a magyar analóg tesz, most félelemterápia. Szenteljünk ennek egy külön részt. Inkább nézzük meg ezt. Szerintem nézzük meg a Felelsz vagy Mersz incidensek a második részét. De örülök, hogy bebagolt megint. Na, elnézést. Jó, most már jó. Megoldottam. Felelsz vagy Nyersz incidens második rész. Oké. Na. Dr. Harmad Zoltán ismételten a készítőnk. Köszönjük szépen. Oké. Egy Sony videókamera. Vagy nem. Ez szerintem egy hangrögzítő. Méretről. Igen, ez több mint valószínűleg az. Haló? Hatalmasat tévedtem. Miben? Amikor belekezdtem ebbe a tanulmányba, csupán az volt a célom, hogy szemléltessem az emberi elme törékenységét és a televíziót, ahogy ezt az állapotot felerősíti. Mert? A felvétel első megtekintése során nem tapasztaltam semmilyen furcsaságot István heves reakcióján kívül. Aha. Ja, igen, itt... Milyen rohadt élet ez? Honnan tudják a pontos címem? Áj, ez az előző részben, hogy ez a tényleges pontos címe volt a csávónak. Hogy változott ez meg? Olyan részletekre lettem figyelmes, amelyeket addig észre sem vettem. Én megnézem még egyszer, és akkor találsz plusz részleteket. Ennél többről volt szó, mert mi történt? Megnéztem a videót, és minden alkalommal, mintha egy teljesen más műsort láttam volna. Mitől fél az, aki kosztol zajok? Micsoda? Azt a kurva. Milyen koreai énekesek jöttek a izébe az előadásba? Vagy az élőadásba. Rájöttem, hogy ezáltal rögzíthetem az éppen aktuális felvételt. Itt több 100 órányi anyagot sikerült összegyűjtenem. Na azt nézd végig. Sikerült megtalálnom az eredeti felvételt is, amelynek láttán kezdtem bele ebbe a kutatásba. Most már tudom, hogy az, amit István hallhatott a televízióból, egészen más volt, mint amit a legtöbben hallhattak a készülékükből. Hát de az hogy? Most már egyértelműen ez hogy történik meg? Ennyire nem lehet befolyásolni. Esetről van szó. Így még nem tudom, hogy hol, vagy kinek közölhetném az eredményeimet. Az említett tévéműsor több millióan tekinthették meg, így arra engedett következtetni, hogy az áldozatok száma jóval meghaladhatja az eleinte becsült összeget. Magam is kezdtem tapasztalni furcsa dolgokat. Vanyádat. Te megijedt. Még mennyi időm lehet hátra. Tudom, hogy amit csinálok, nem tetszik nekik. Az esélyes. Hát jó, akkor lássuk a második incidenst. Ez Istvánnak a lakása, én úgy velem felfedezni. És 60 FPS, vagy legalábbis 30-tól mindenképpen magasabb. Tehát lehet érezni, hogy smooth a cucc. Valami, vagy ez lehet, hogy Istvánnak a felvétele lenne? Jó, ez így már sokkal erősebb atmoszférájú, mint az előző. Mögötted. De mi a fasz? Hallottam, hogy valami zörög. Tehát ezt hallottam, hogy ott valaki mögöttem fütetett. De keresek is zsepit. Na. Ennél a pontnál már több 100 verzióját láthattam ennek az egyetlen epizódnak. Jó, hogy ez összvisz egy epizód? A leggyakrabban visszatérő szereplőket. Igen. A azonosítás kedvéért olyan neveket adtam nekik, amit a legkönnyebben leírják a tevékenységüket. Na, a műsorvezető, amilyen képeket mutatott, ugye... központi szereplő, igen. Amelynek személye 4 verzióban jelenik. Ő volt az első, akit ugye láttunk. Sági Katakertész András. Melyiket tartja a legszimpatikusabbnak? Hát... András, akkor szerintem. mehet tovább a játék. Mert hát ez... Ne felejtjék, bármikor hívhatják. Konnichiwa! Telefonszámot.
Sosem tudhatják, mikor kerülhetnek be az élő közvetítésbe. More, szevasz. Na, én őt kérem. Elő a kívánkérdéseket. Ó, bassz meg. Játékaival és díjaival addig tartja fent a néző figyelmét, amíg el nem nyeri az elméjét. Nem szabad vele játszani. Hát, az előző nyeremény után tényleg nem. Ez szerintem megint István lesz. Valami nagyon erősen hújog jobbról. Másik monitoron látok, ami vöröses cuccet, ezt a másikon annyira nem látom. Ott ugye nagyobb a fényerőm. Valahogyan. Mert oda kell. Mi volt ez a Daily Bab? Több alakot ölthet. Az a madárijesztő. A képernyőn mindig csupán egy másodpercig tart. Mégis mély benyomást kelt az emberben. Igen. Jelentősen. Ezeket a többféle alakokat már láttuk. Célja, hogy összezavarjon. A néző kényelmetlenül érzi magát. Eléggé. Mondhatni. Meg tudom mondani, ezek miatt a random félfrémenként beugráló pálcika emberek miatt. Különben beleégeti magát az ember szemébe. Az arcra nem szabad nézni 5 másodpercnél tovább. Pontosan 5 másodpercig, de saját érdekében kérem, ne állítsa meg a felvételt. Soha. Biztos hozzá nem nyúlok. Én ezt nem akarnám tovább nézni. Hí, more. De jó nézel ki. A Szűz Mária, aki a háttérben igazából egy Bedi. Most itt nem a jó értelemben. Ebben a házban nagyon durván van valaki. Ez fix. Jó, villanykapcsoló, értem, bazd meg. Csak hol van ez a... Ő lenne az, aki ott áll a folyosó végén? Ne sprintelj ide, kérlek, mert nagyon megijedek, és beleütök a mikrofonba, és az nagyon fog fájni nekem. Itt, hogyha mozogna, így jobbra-balra. Igen, ő lesz az, azt a kurva, milyen magas, te, jó Isten. És még vékony, úgy néz ki kicsit, mint a My Summer Car-ban a player modellek, mert azoknak ilyen az arcuk, hogy van egy ilyen kis figura, nem biztos, hogy csak My Summer Car, inkább a My Village Life, az ugye a magyar My Summer Car, és ki rá van húzva a modell. Re a textúra. És akkor olyan, mint hogy az óra is így egybe lenne, egy síkba lenne a fejével. Aha, hogy az így el is tűnt. Tutiben van a szobában, onnan jöttünk. Fix. Vagy hol fog feltűnni. Úristen, ez a régi Balkán konyha. Te jó Isten. Ez nagyon kemény atmoszférát ad a videónak. Főleg, hogy ugye, mivel magyar analóg horror, és tehát magyaroknak lett címezve. Az Istenit. A kurva Isten, bassza meg. Tehát főleg, hogy magyaroknak lett ugye ez az egész videódásul, hát címezve, kitalálva. Ki ne menj már hozzá, bazd meg, azt se tudod, hogy ki ez. Ráadásul panel amúgy. Tehát, hogy magyaroknak lett címezve, még a magyarok is itt jobban is bele is tudják magukat élni. Tehát ez a panel, ez a vékony vasrúddal készített kerítés, ez a csipkés virág, mi a fasz? Ez a csipkés virágos függöny, úrra kemény. Ő a prédikátor. Haverem. Ez egy lizard, úgy érzem. Hogy ő Isten? Ezt jól hallom? More, hát ilyen hajlítással még én is azt mondanám rá, hogy az káci. Ez meredek. Anyám, mi? Jó, 1, 2, buckle my shoe. Micsoda surranók, baszki. Azok talán a legújabb Adidasok? Vagy inkább egy Converse, nem tudom. Mi most merre tipegünk? Most kajak kimentünk megkeresni, hogy ki kutakodik utánunk? Miért? Ráadásul ott valamit láttam a csávókán bal oldalánál, és nem tudom, hogy az a úristen, az a kurva színes tricikli, Jézusom, de creepy. Tehát a csávókán bal oldalánál láttam egy ilyen hosszú fekete kezet, nem tudom, hogy az jól láttam-e. Persze, menj be a teljesen rumlis fészerve, tényleg, tehát nulla értelme van annak, amit csinálsz, de menjél be nyugodtan. 3 arcot látok a távolba, vajon? Ott így a fáknál? Vagy ez mi a faszom akkor, hogy ez nem fészer? Azok a tuti arcok. Tehát ezt lemerem fogadni, hogy ez nem egy ember.
Oh. El. Ha nem? Mert ki vagy te? Az ítélet órája? Nem, mert te ki vagy? Te gyere ide! Bam! Kicsoda? Ki jön? Ja, more, benyomták a mosógépet, fussunk innen. Azt a kurva. A telefonáló. Ismerős csengő Telefon. szólal meg. Célja a néző figyelmének elterelése. A videófelvétel lejátszása során soha ne vegyük Fucking fel a telefont. brain rot Samsung csengőhang. A hívást sikerült rögzítenem. Halló, forró drót van. Égnek a vonalak. Vedd már föl, az Isten áldjon meg. Ez lesz ez. Halló. Szia. Ki az? Mi van? Tudom, hogy tudja, ki vagyok. Itt vagyok, hallgatom. Jó, belefingani a telefonba mindenki tud, valami kreatív telefonbetyárkodást nem tud kitalálni. Giga mikrofon. Nagyon jó. Így egy nyelvezet lesz beszélgetni. Egyetértek. Kurva anyát. Francba kiöntöttem a kávémat. Kiöntöttem a kávémat. Bárcsak beleugazott a kutya. Semmit nem tudtam értelmezni. Újra és újra Ebből én sem. meghallgattam a felvételt, lejátszottam lassítva és gyorsítva is. És valami haszna lett? Semmi. És az ordítás is eltűnt a végéről. Na, itt valami már alakult. Biztos voltam benne, hogy ezek értelmes szavak, viszont nem hasonlított egyetlen nyelvhez sem, amit ismerek. Te ebből vették ki szavakat? Én egyet nem tudtam ebből ki hallani. Értelmes nyelv. Micsoda? Ja, visszafele. Eljönnek érted. Eljönnek, érted? A végleges verzió szerkesztett. Halló? Halló? Eljönnek érted. Eljönnek, érted? Ki az? Tudom, hogy tudja, ki vagyok. Igen? Itt vagyok, hallgatom. Nem tudom, miért nem kaptak el eddig, de jönni fognak. Nem tudom, miért nem kaptak el eddig. Ha van valami üzenete... Ja, hát ez tipik. Lehet Chris Edwards is így jártam úgy az ufós kutatások után. Vigyázz! Az asztal szívére raktad a kávét. Mi van? Hova tetted a kávét? Az asztal szélére? Igen, a harmadszorra már nem fostam be tőle. Után arra jutottam, hogy valaki figyelmeztetni akar. Nem csak figyelmeztetni akar, hanem figyel. Kik ezek a lények? Mit akarnak? Tudta, hogy hova tetted a kávét. Azt már megtudtuk, hogy van köztük olyan, aki próbál minket megóvni. Igen. Viszont sajnos nem tehetek eleget a kérésének. Ez a jelenség túl veszélyes ahhoz, hogy figyelmen kívül hagyjuk. Hát, nem tudom, haver. A megfigyelő... Róla nem tudni szokás, többnyire sötétben Nagyon egy határozott tekintete van. Egy ilyen nagy bufláknak tűnik nekem. Tudod, aki így a diszkók előtt áll a bejáratnál. Egy kidobó type csávó. Soha ne nézzen a megfigyelő szemébe. Akkor ne vedd le róla a cenzúrát, vezeg. Én nem akarom. Ez Vadász Gyula? Nagyon Vadász Gyulának tűnik. Azaz! Jól van, kapkodjál, te hülye! Na várjál, ez az előzőnek a folytatása. Most meg menekülünk be a lakásba, de fix egy vagy zárva lesz, vagy már lesznek benn. Wow. Hát nem tudom, mi történt. Hol vagyok? Na, hát ezt én is szeretném tudni. Szia! Tehát a műsorvezető asszony. Adsz lehetőségeket, hogy válasszak? Hölgyem, tessék szólni a műsorvezetőknek, mert nem jelentek meg a válaszok. Én nem tudok nyerni. Szia. Ott te... Maradj ott. Ne gyere közelebb, légy szíves. Köszönöm. Mi az, hogy már várnak rád? Kicsoda? Megint ez a Slenderman? Megyek, ha kell. Figyelj.
Egyezzünk meg. 3 üveg korona és megyek magamtól. Nem kell engem elrángatni. Főleg nem Vadász Gyulával. Az nem fog meggyőzni. És ez... hát nehéz erről mit mondani amúgy. De hogy ez creepy. Főleg ez... Miért van olyan érzete annak az alsóságnak, mint hogyha egy ilyen eltávolodó hatást nyújtana? Jöttek tényleg a behajtók, baszki. Ez mi? Szia, Kata! Vadász Gyula is. Anyádot! Csávokán kapott egy moflás is. Anyádot! Nem tudom még, hogy meddig csinálhatom ezt. Hát, szerintem megvannak számlálva a napjaid. Dokumentálni fogom az újabb felfedezéseimet. Tégy Ha így. hasonló problémával küzd, csak egy dolgot tanácsolhatok. Próbálja figyelmen kívül hagyni őket. Jó. Ez az egyetlen Ez... dolog, ami Szerintem ez menni fog. Ez megy a legjobban. Leszorom. Sok szerencsét kívánok. Köszi, Zoli. Neked meg kitartást. Meg kurvára nézz a hátad mögé. Mert valószínűleg tényleg jönnek utánad. Nem. Még egy kis... hogy szokták mondani a tévében? Amatőr felvétel? Amikor valami helyszíni felvételt kapunk? Szia! Oké. Hát ez ennyi volt, fiúk, lányok, ez volt a magyar analóg horror. Még van egy félelemterápia, viszont azt most nem hiszem, hogy megnézzük. De azt tudom mondani, egyébként ez mindenképpen van ebben szerintem potenciál, viszont nagyon kevés készítő van, aki ezt bevállalja, hogy egy ilyen részt elkészítsen. Hát érdekes egyébként, tehát jó tud működni, viszont ez még nagyon sokat tud fejlődni, főleg a külföldi analóg horrorhoz képest, abból elég sokat láttam, ugye külföldön az egyik legnagyobb név szerintem az a Local 58. Nem tudom, hogy ki mennyire vágja, annak a csávónak a videói tényleg vérfagyasztóak. Ezek is nagyon parák, viszont azért az tényleg kemény. Az, hogy az egész magyar még rátesz egy kicsit így pluszba, így a magyarok számára egy kicsikét parább, amikor így valami a saját nyelvedben jobban bele tudod élni magad, és ez ebben a műfajban is szerintem elég erőteljesen érezhető. Úgyhogy srácok, ha gondoljátok, hogy megnézhetjük majd ezt a félelemterápiát is egy későbbi epizódban, de már ennyi. Úgyhogy köszönöm szépen a figyelmet, amennyiben tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, a Discord szerver nem van a leírásban, gyertek és csatlakozzatok be, addig is vigyázzatok magatokra, legyetek jók, sziasztok!